Na sziasztok emberek, én Csernozoli vagyok, és ebben a videóban azt fogom, vagy nem azt fogom, hanem segítséget fogok kérni tőletek a Group Managerrel kapcsolatban. Igen, mint látjátok ide, már legeneráltam a tulajt. Megcsinálom még egyszer, ahogy a ti szemláttattókra. Vagy nem tudom, hogy ki ezt mondani. Szemlátás, vagy nem tudom, fogalmam nincs a magyar nyelvről. Na jó, azért ez kizárt. De mindegy. Legeneráltam a tulajrangot. Manuad Csernozoli. És adok nekem tulajt. Jó, kiírja, hogy adtam magamnak tulajt, és fehéren írja a nevem. Aki tud erre segíteni, az írjon egy segítségkommentet, vagy lent lesz a leírásban a Skype nevem. Jelöljetek be Skype-om, lájkoljátok a videót, iratkozzatok fel, és kérlek szépen segítsetek valahogy, azt nem tudom, hogy, de légy szíves, valahogy segítsetek. Na mindegy, ennyi is lett volna ez a segítség videó. Sziasztok!